gondolom, hogy ez a koncert felébresztette bennetek a lélek sírását, és ezért éreztek egy belső ösztönzést, valamit kellene tenni. Egy jobb, egy istenibb világért, mint amit most magunk körül élünk, amiben vagyunk. Mikor alakítja Isten ezt a világot egy jobb világgá? Azt mondja Sri Chinmoy, ez helytelen kérdés. Képes leszek-e Isten társává válni egy jobb világ megtervezésében és megteremtésében? Ez a helyes kérdés, mondja Sri Chinmoy. Nem szentekre van szükségünk itt a Földön, hanem olyan emberekre, akik Istennek a partnerei akarnak lenni. Én egy pár dolgot mondanék el ebben az előadás részben, olyan gyakorlati dolgokat, amelyeket te magad megtehetsz, és jó lenne, ha megtennél. És ha megpróbálod, egy-egy nagyon furcsán hangzik, nem normálisan. Én mindig ilyen nem normális dolgokat teszek, és kipróbálom, és én nem is vagyok normális, ez igaz. Mikor édesapám az első előadásomat hallgatta, az öreg Székely, a végén anyám árhadozott, jaj, de gyönyörű, jaj, de szép. Mondom, az öreg hallgat. Mondom, és te mit szólsz hozzá? És mondja az öreg, hát tudod, fiam, egy bolond 100-at csinál. Hát itt több 100-at igyekszem most termelni, és remélem, hogy hát, ha egy-egy ilyen nem normális dolog rajtatok is fog, és megpróbáljátok. Egyet kell tudnunk, hogy egy jó és tökéletes élet a környezetedben és a világban a te szívedben kezdődik. Ha te valamit szeretnél ezen a világon, hogy olyan legyen, azt a te szívedben te magad meg kell valósítsd. Ez az alapszabály. Ez tulajdonképpen a spiritualitás gyakorlatának az alaptétele, a fundamentuma. Kezdjünk egy olyan témát, hogy a munka és a siker. Az egész világ sikerorientált. Te is, mindenki. Az órámat azért vettem elő, hogy nézzem az időt, hogy nehogy kifussak belőle. Szóval a siker az egy olyan dolog, amit mindenki álmodik. Mindenki sikeres akar lenni, ki akarna kudarcot vallani. De szerencsére a fennvaló úgy rendezi, hogy kudarcot is vallunk. Mert abból tanulunk. Csak mi erre nem jövünk rá, hogy az mindig a jobb esély, mint a siker. A sikertől csak kinő a szarvunk, felhordjuk az órunkat, a másikból lelki értékekre teszünk szert. De nem kellene, mi szenvedjünk tőle. Most nézd ide, ha neked a célod a siker és a pénz, akkor van közted a célod, és közted egy dolog, amivel meg kell te szerezd azt. Ez a munka. A munka ezáltal számodra egy kényszerhelyzet, amin át kell menj ahhoz, hogy megszerezd azt, amit meg akarsz szerezni, vagyis, hogy elérd a célodat. Én azt mondom, hogy változtassunk egyet a fejünkbe. Kattints át az agyadba valamit, és képzeld el a következőt. Az én célom nem a siker. Az én célom a szolgálat.
Én a munkámat szolgálatnak tekintem. És én csak azért járok dolgozni, mert szolgálok. Én nem gondolok a sikerre. Én ezáltal, ahogy beléptem az én fogorvosi rendelőm ajtóján, én már elértem a sikeremet, mert szolgálhatok. És nem gondolok másra, csak a szolgálatra. Minden nap hálás vagyok, hogy szolgálhatok. 43 éve fogorvos vagyok, és minden reggel, ha megyek be a rendelőmbe, az ajtó előtt megállok, hú, de szuper, hogy én ezt a szakmát választottam. Én úgy érzem magam, mint első nap, mert szolgálok. Én amióta ezt megtanultam, hogy szolgálok és nem dolgozom, én azóta nem fáradok el. Én azóta pihent vagyok. A szolgálat egy teljesen más dolog. Nézd meg, az egész életünk szolgálatról szól, ha tudomásul veszed, ha nem. Azért vannak gyermekeink, azért adunk nekünk mindent oda, hogy szolgáljunk, és ettől lennénk boldogak, ha helyesen tennénk. De ettől mi nem leszünk boldogak, mert mi elvárással szolgálunk. Minden szolgálatunk mögött mi azon gondolkodunk, hogy ebből majd mi lesz. És ez nem jó. Ezért te elvárod azt, hogy majd a gyerek nem fog veled gonosz lenni, vagy akármi lenni, de te nem szabad elvárni semmit. Ő olyan, amilyen. Te szolgálsz. És ha te csak a szolgálatra gondolsz, te nem fogsz szenvedni, és nem fogsz csalódni. Senkibe, soha és semmiben. Ne gondold azt, hogy ha a munkádat rosszul fizetik meg, és te sokat gondolkozol azon a pénzen, amit nem kapsz meg, attól meg fog jönni neked? Nem. Garantált, hogy nem. De ha te a munkádat végzed, mint szolgálatot, és nem gondolkodol a pénzen, és hálás vagy a kicsiért, amit megkapsz, akkor megvan a nagy esélyed, hogy te annyit fogsz kapni, amennyire valóban szükséged van. És ez meg is fog történni. Panaszkodás. Ha 10 emberrel találkozol, abból 9 panaszkodik. Lehet, hogy van köztük egy, aki nem panaszkodik, mert pont kihúzták a fogalat, nem tud beszélni. De ha tudna beszélni, ő is panaszkodna, hogy milyen gonosz volt a fogorvos. Mindenki panaszkodik. Mindenki, aki az értelmében él, és nem tanult meg a szívében is élni, csak panaszkodik. És a panaszból mi lesz? Ki panaszkodik? A koldus panaszkodik. Magadból koldust csinálsz. Az első részben én elmondtam, hogy a képzelő erőnk megtesz nekünk mindent. És ha te jó, helyesen és kitartóan tudsz panaszkodni, nyomorba viszed magad, ez garantált. És egyre rosszabb lesz a helyzeted. Meg kell cserélni a panaszkodást. És ha a panaszkodást megcseréled egy más energiára, nézd meg, hogy az életed nem napok alatt, órák alatt változik meg. Hidd el nekem, órák alatt. Ha én a panaszkodás, mikor megjelenik bennem, jaj, megint fáj a térdem, a doktor azt mondta, megműtik, vagy levágják a lábamot, vagy mit tudom. De ha én nem azt mondom, jaj Istenem, most megint a lábam, milyen jó, hogy a bal lábam nem fáj. Én olyan hálás vagyok, hogy nem fáj a bal lábam. Ha le is vágják, csak egyiket vágják le. Egy bottal még mindig tudok járni. Nincs olyan helyzet az életedben, ahol ne lenne valami még pozitív benne. De mi megszoktuk az értelmünkkel azt a butaságot, hogy mi csak a rosszat értékeljük ki, azt kinagyítjuk, és a többit elnyomjuk. Mi a hálával nem tudunk bánni. A hála egy energia, ami minket összeköt a Teremtővel, illetve a saját lelkünkkel. Ha mi hálásan elfogadjuk az életet, ahogy van, ha mi hálások tudunk lenni olyan abszolút normális, minimális és magától érthető dologért, hogy reggel fölébredsz, tudok lélegzni, van levegő, hálás vagyok, van víz, amit megigyak, hálás vagyok. Ezek az alap dolgokból, ha fel tudod építeni a hála energiát magadban, nem
napok kellenek ahhoz, hogy boldog légy. Csak órák. Órák. Nem tudsz te padlón lenni, ha hálás vagy. Nem tudsz te rossz állapotban lenni, ha hálás vagy. Hálás lehetsz még akkor is, ha meghal a társad, mert nem szenved. És ki tudja, milyen szenvedések vannak, és milyen jó, hogy nem szenved. Mindenben megvan a pozitív is. Hidd el nekem. Csak a mi látószögünket másképp kell állítsuk. Tehát nem szabad normális légy. Féltékenység. A féltékenység az egy szörnyű energia. A féltékenység az egyik legrosszabb, lélekmérgező és testromboló energia. Ha jól tudod gyakorolni, garantált, hogy beteg leszel. Ilyen vagy olyan betegség, de az biztos, hogy bejön neked. A féltékenység egy olyan energia és olyan dolog, amit nagyon nehéz leküzdeni. Nem is olyan egyszerű szembe menni vele. Miért? Mi a gyökere a féltékenységnek? Te gondoltad meg valaha is? A féltékenység gyökere az önzés. Az önző ego, hogy az enyém, ami én kell birtokoljam, az mindig a legjobb kell legyen, nem lehet a másé jobb. Tehát az önzés van mögötte. Most én mondok egy jó receptet. Ugyanúgy, ahogy a képzelő erővel bármit megvalósíthatsz, következőt kell csak tenned. Menj a buszon, villamoson, akárhol vagy, bárhol vagy, mindenhol ott vannak az emberek, egyik szomorú, másik örül, mindig van valami. Mindig van valaki, akit meg tudsz nézni, hogy örül. És kezd meg megtanulni, átérezni az ő örömét. Erre nekünk megvan a képességünk. A képzelőerő segítségével, és a szívünk azonosulási képességével. Hát ezért szenvedünk, hogyha a hozzátartozóinknak rosszul megy a sorsa, mert megvan az együttérzésünk, és ez a képességünk. Nekünk embereknek rengeteg eszközünk van arra, hogy boldogok legyünk, de mi nem arra használjuk. Tehát, ha én most elkezdem nézni a másik embert, hogy ő boldog és örül, nem azt nézem, hogy milyen kár, hogy nem én örülök annak a cuccnak, hanem azt mondom, ó, képzeld el, míg a drága gurum életben volt, ott voltunk tanítványok, mindenki gyúródott, hát én is mindig gyúródtam, ha időben mentem, első sorban voltam többnyire, de ha nem kerültem első sorba, már előttem voltak jó nagy gyerekek, nem láttam be. Mindig csak azt néztem, akit guru nézett. És én annak az érzését próbáltam átvenni. Én sokszor olyan gyönyör és olyan örömeket kaptam, hogy akit nézett a mesterem, az közel sem állt hozzá. Mert meg tudod tanulni a másik örömét átvenni. És akkor az a te örömed lesz. Ezt gondold meg? Ha ezt megtanultad, a következő lépés már nagyon könnyű, és egy pici lépés. Megtanulod ezután a másik jó tulajdonságát és jobb képességét, mint a tied, magadénak tekinteni, és átvenni belsőleg. Ez is csak azonosulás kérdés. És egyből mi történik? Kiterjedek. A kiterjedek azt jelenti, hogy én nem csak magamban élek, én tudok másban is élni. Az ő képességei az enyémek. Ha ő sikert ért el, azt mondom, az az én sikerem, csak most egy más név alatt. Ez spirituálisan egy hatalmas lehetőség. Látod, itt van egy rossz, a féltékenység, és csinálhatsz belőle egy jót. És amikor eljutottál ide, akkor lásd csodát, nem tudod többé, mi az, hogy féltékenység. Mert minden a tiéd lesz. És ez, hidd el, nekem működik. Ez azért működik, mert a mi belső lényünk embereké az első személyt, a személyes névmás, neki nem az, hogy én, hanem az, hogy mi. Tudod? Ez egy nagy különbség. És ha én azt mondom mi, akkor mi együtt vagyunk.
Nem én vagyok, s ti vagytok. Én vagyok a jobb, te vagy a rossz. Az csak az ego. Tehát a féltékenységet ezzel kinyírtuk. Tudatosság, élethelyzet. Az élet hozza a helyzeteket. Ezt úgy képzeld el, hogy te egy színpadon vagy, mint én itt most. Van egy darab, amiben te szerepelsz. Te ide beszülettél, téged Lászlónak hívnak például, vagy engem Fülöp Sándornak hívnak, és jönnek a helyzetek, és mi azt játsszuk. De az életed egy színdarab. Mert az életed egy rövid szakasza a nagy életnek. És te egy színész vagy. És te mindig elfelejted, hogy egy színész vagy. Te annyira belemész abba a játékba, hogy azonosulsz vele, és tudatosan nem maradsz meg abba, hogy hé, ez csak egy színpad? Milyen a jó színész? Egy jó színésznőt képzelje el, kedvesen játsza a darabot, a darabban a rendező leírta, vagy a szerző, a rendező megrendezte, meghal a gyermeke. Kibőgi magát a színpadon a csaj, aztán összehúzzák a függönyt vége az ő felvonásánál, rohan, felveszi a kabátot, vidáman fut haza, mert várja a gyereke. Neked van egy igazi otthonod, a lelked? Mi itt egy színdarabot játszunk, és te soha ne vedd magadot komolyan. Ha te komolyan veszed magad, akkor úgy jársz, mint a tömeg. Normális leszel, és szenvedni fogsz. Soha ne tarts a csordával, mert nem éred el a célodat. Ezt mondta Sri Chinmoy is egyébként. Ezen a színpadon, meg ebben a színdarabban nem te vagy a rendező. És ez a másik, amit elfelejtesz. Jön a helyzet, jön, hogy ilyen a gyerek, vagy a barát, vagy ez történt velem, vagy ezt csinálták velem, és akkor te azt át akarod szervezni gyorsan. Mert az neked nem felel meg, nem a te elvárásodnak felel meg, de te nem vagy rendező. Te nem tudod átszervezni. És azon kívül, ami megtörtént, azt soha nem tudod átszervezni. Én mondok egy nagyon érdekes dolgot neked, ami tudományosan bizonyított dolog, és meghökkentő. Meghökkentő. Mi azt hisszük, hogy innen élünk, és mi mindent tudunk csinálni. És képzeld el, hogy ki van mérve. Máma már mindent tudnak mérni, ezek a tudósok meg mindent látnak. Hogy mielőtt neked a gondolat megszületik, hogy én most meg akarok inni egy pohár vizet, és nyúlok a pohárért, neked a pohár már a kezedbe, a szájadnál van. Nem te vagy még az sem, aki a pohárvizet megissza. Bennünk van egy lény, aki lejátsza a játékot. És mi tulajdonképpen csak át kéne adjuk magunkat neki, mint jó színészek. És a forgató könyv szerint éljünk. De mi nem vagyunk hajlandók. Mi meg akarjuk változtatni, mi át akarjuk venni a vezetést. Nem tudsz benne boldog lenni, mert az nem te vagy. És azon kívül a darabot nem lehet átírni. Nem tudsz semmit megváltoztatni, ami megtörtént. És nézd meg, hogy az egész harcod az életben nem szól másról, mint hogy nem tudom megváltoztatni a múltat. Hát persze, hogy nem tudod. Tavalyi hóból nem tudsz hóembert készíteni, még csak egy hógolyót sem. És mégis ezen morfondírozol. Te egy színész vagy. És mint színész, te kell elvégezd ezt a dolgot. Következő. Önkontroll. Önkontroll, önfegyelem. Erre mi nem sokat adunk. Mi úgy képzeljük, hogy az élet jön, az milyen jó, kitöltsük a pohár sört, a tévébe beteszik a programot az agyamba, aztán megyek, aztán majd azt a cuccot veszem meg, amit ők mondanak, mert nem törődünk vele. Nem törődünk azzal, hogy mi magunkat ellenőrizzük. De ha te nem kezded magadat ellenőrizni,
és nem kezded a magad természetét legyőzni, te soha nem fogsz győzni. Nem leszel boldog. Az az ember a legerősebb, aki legyőzi önmagát. Ez egy ógörög közmondás. Ha te nem ellenőrzöd, és nem mondasz magadnak nemet, és nem tanulsz meg magadnak nemet mondani, és azt következetesen végrehajtani, te elmaradsz mindentől. Elmaradsz tényleg a sikertől is. Elmaradsz az álmaidnak a megvalósításától, mindentől lemaradsz. Én mindig az önfegyelmet hirdetem, azért van olyan kevés közönségem. Életemben ez az első, hogy ilyen sok embernek beszélek. Jön egy pár ember előadásra, végighallgatják, ki mit meg tud kapni belőle, fölvenni, jó, de amikor az önfegyelemre megy a játék, akkor inkább hagyjuk a dolgot. Mert ugye nehéz reggel fölkelni, meg így, meg úgy, meg mindenféle. Én azt tudom, hogy nehéz, mert ez egy fizikai törvény miatt van, mert a vérünkben ugye sok a vas, meg az ágy mágneses. Ezért az embernek az alvás igénye még csak 5 perc. Nehéz összehozni a dolgokat, de nem lehetetlen. Nem lehetetlen. És ha meg tudod csinálni, és ha győztél, akkor működik. Nézd meg, az én könyvemben a 3. kívánságban le van írva, hogy dolgoztam meg én azért, hogy reggel fölkeljek. És milyen vekkergyűjteményem volt, meg mindenféle, és végig kínlódtál, és harcoltál, és minden, utána a kezedbe adja Isten. Mi nem kezdted el? De nem kezdi. Meg kell dolgozni érte. És amiért te megdolgoztál, azt meg fogod kapni. Azt mindig megkapod. Tehát önkontroll, önfegyelem nélkül nem tudsz boldog lenni. Ez az életnek a törvénye. És Isten sem más, mint egy kapitalista, csak hogy tudjad. Ingyen nem ad oda semmit. Bár ha kegyelme határtalan, a megbocsátása ismételten, akármennyi disznóságot csinálsz, megbocsát, azért ész még a földön. De ha valamit feljebb akarsz jutni, akkor meg kell dolgozni érte. A megbocsátás ingyen van Istennél, de a tudatállapot növekedés, az pénzbe kerül. A pénz pedig az egyéni törekvés, az egyéni önkontroll, ellenőrzésed. Tudjátok, hogy van, aki nem tud magának nemet mondani, az nem boldog ember. Nézd meg, vegyünk például egy diktátort, aki élet-halál ura az országába. Valaki rosszul néz rá, vagy rosszat gondol csak róla, megöleti mindent. Azt hiszed, boldog ember tud lenni? Ő, aki életében nem kellett, senkitől nem tűri, hogy neki nemet mondjanak, hát ő életében nem volt rákényszerítve, hogy magának nemet mondjon. Te mindig azt hiszed, hogy az életben, ami valami nem sikerül, és nemet kell mondjál, az egy szörnyű rossz dolog. Az a legnagyobb esélyed. Végre rájönni arra, hogy te ki kell nőd magadat, abból, amiben néz. Így tudsz csak tudatállapothoz jutni. Így tudsz csak magasabb energiákkal és a lélekhez eljutni. Döntéseink. Annyi ember kérdezi meg, mit döntsek, Gunagria? Hogy döntsem el, hogy ezt vagy azt tegyem? Most itt állok egy olyan élethelyzet előtt, hogy ezt vagy azt kell tegyem, vagy 3 dolgot, vagy bármi mást. Mi az, amivel eldöntsem? Ez tulajdonképpen nagyon egyszerű. Miért? Mert bennünk, a szívünkben van egy olyan könyv, amit úgy hívnak, hogy az élet használati utasítása. És ez az élet használati utasítása, ami a te szívedben van, a te életedre vonatkozik. Abban minden tökéletesen megvan, hogy te mitől leszel boldog, mitől leszel boldogtalan. És ott állsz a döntések és az életút kereszteződése előtt, és te magad tudsz dönteni. Ez a mi pekünk, hogy ezt így rendezte a főnök. De amikor te el kell döntsed, akkor nem szabad te hangos légy. El kell magadba mélyedj, csendbe kell légy, és nem elég csendbe lenni. Ami a legnehezebb a döntésbe, elengedni a vágyat.
Mert az mindig úgy van a döntésnél, hogy van egy, amire azért vágysz. Lehet, hogy érzed is, hogy már nem olyan jó az a dolog, de a vágyat, ha nem engeded el a csendbe, és ha csendbe elengedted a vágyat, én garantálom neked, ha csak 5 perc csendet ülsz, feltetted a kérdést, és többet nem gondolkodol ezen, és elhessegteted magadtól a témát, az neked legkésőbb 1 napon belül tökéletesen a válasz ott van. Csak legyen bátorságod elfogadni. A szív az igazi súgó az élet színpadján. Ő tudja, hogy van megírva a darab ahhoz, hogy te boldog légy. Mert azt gondold meg, a te lelked, ami isteni rész, az soha nem akarja, hogy te boldogtalan légy. Ő nem akarja, hogy szomorú légy. Azt mi szerezzük magunknak. Az élet arra megy ki, hogy boldog légy. Minden nap az egy tanulnivaló van. Hogyan legyek őszintén boldog? Tehát nekünk ide többet kell figyelni, ahol le van írva az életnek az emberi élet kézikönyve, vagy használati utasítás, ahogy tetszik. A kérdésem az, őszintén szeretsz? Igen. Jó. Egyet elfelejtünk. Ha mi szeretünk valakit, vagy valamit, akkor mi emberek csak részlegesen szeretjük. Miért? Mert bárkit szeretsz, akárhogy is van benne valami, amit nem szeretsz annyira. Ez a Gyuri olyan édes, cuki gyerek, de van az a hülye tulajdonsága, azt nem bírom. Majd én a Gyuriból kigyúrom azt. De a Gyurit egyébként úgy 80%-ban döfi. Kamelom. Ezzel a szeretettel egyetlen egy problémánk van, hogy hiányzik belőle az elfogadás. Mivel nem fogadtam el Gyurinak azt a 15-20%-át, ezért én Gyurit egészében nem tudom szeretni. Mivel egészében nem szeretem, ez nem egy őszinte szeretet. Az őszinte szeretet ott van, ahol az elfogadás van. Tehát az őszinte szeretet csak akkor fog kitartani nálam, ha én megtanulom a másikba a rossz részt szeretni. Tehát a szeretetedet te hiába próbálod, főleg egy embert szétdarabolni a szereteted kiosztása által. Ugye a Gyurival így működik, az anyóssal még rosszabb a százalékarány. Még ne is beszéljük tovább a témákat. De ez mindenben így van, mert mi emberek vagyunk. És mint emberek, mi megpróbálunk innen végezni mindent, még a szeretetet is. De a szeretet, a kiosztott szeretet, az nem szeretet. Ugye 5 deka anyósnak, 20 deka apósnak, meg kevesebbet jár a szája? Fél kiló a gyereknek, ennyi a férnek, és így tovább. Nem működik. Nem működik. A szeretet egy állapot, és te az magadba kell, meg kell valósítsd. Te egyszer meg kell tanuld magadot szeretni. Ha nem tanulod meg magadot szeretni, magadnak a mélyebb énjét szeretni, akkor baj van. És én most mondok egy gyakorlatot, hogy tanuld meg saját magad mélyebb énjét szeretni. Odaállsz a tükörhöz. Farkas szemet nézel azzal, akit a tükörbe látsz. És bemész mélyen a szemébe. És elkezded érezni őt, és mosolyogni neki. Ez 7 perces gyakorlat, ha meg akarod tanulni, hogy kapcsolatba kerülj gyorsan a lelkeddel. És a belső lényeddel. És megérezd, hogy belül te mi vagy. Belül te nem egyéb vagy, mint egy szeretett katlan, amit bekapszuláztál, eldugtál jó messzire, és most innen próbálod megvalósítani, mert mint téged zavar, mert valahonnan jön fel a szeretet, amit már szétdaraboz. Farkas szemet nézel magaddal, miután megtanultad elfogadni magad. Úgy, ahogy vagy. Rosszal együtt, jóval együtt. És ha elkezdted szeretni magad, akkor te megváltozol. A problémád az, a mi problémánk az, ugye, hogy az elvárásaink az egekig élnek,
hogy mások minket szeressenek, de mi magunkat nem szeretjük. Te rosszul bánsz magaddal. Te kritizálod, szidod magad, leúcsárolod magad, pedig te vagy a legértékesebb ember számodra a Földön. Van még, aki olyan fontos számodra, mint te? Nem. Hogy bánsz magaddal? Te a Gyurit nem fogod tudni soha a rossz részével szeretni, ha magadot nem tanultad meg szeretni. És magadot a rossz részeddel együtt szeretni. Akkor fog megváltozni a rossz részed. A szeretet erő, a szeretet hatalom, a szeretet mindent megváltoztat, mindent legyőz. Elsősorban viszont magadon kell ezt végrehajtsd. Akkor te őszintén fogsz szeretni. De akkor meglepődsz. Úgy állsz, mint én egyik alkalom, amikor ugye gyakorolja az ember, meditál, nem történik semmi, aztán egyszer csak puff, mellettem van egy ember, aki engem gyűlöl, szíd, utál. Meglátom, hátulról elönt a szeretet. Mondom, Uramisten, bedéliztem, annyit meditáltam. Hogy tudom én ezt szeretni? Hát létezik? Hát létezik. Hát tudd meg, hogy létezik. Mert az az állapot van benned, te másképp nem tudsz reagálni. Csak így. És ez egy teljesen más. Én azt mondom mindig, ha magaddal szemben a szeretetet megvalósítottad, akkor felejtsd el azt, hogy megbocsátás. Te a büdös életben senkinek nem kell megbocsáss, mert nem lesz amit. Mert téged nem ér el az, ami negatív. Ilyen hatalom a szeretet. Most pedig, ez már a 10. pont, amit mondok, 10 parancsolat. Na de most hallgass meg, ez a 10. pont a legnagyobb őrültség, amit fogsz hallani, ami a normális értékskála fejreállítása, ez pedig az, köszönd meg a rosszat. Megtörténik a rossz, fel van a háborodás, és kitör benned a dű, akkor állj le, mondd, köszönöm, Uram, utána dühönhetsz tovább. De egyszer köszönd meg. Ha te megköszönted, a rossznak az élét kicsorbítottad, az már többet nem tud úgy hatni rajtad, ahogy kellene hatnod. Minden rosszal úgy tudsz elbánni, hogy társítasz hozzá egy pozitív gondolatot. Erről beszéltem egyik alkalommal itt a Veselényi utcában. Minden héten van meditációs találkozót, és egyik hölgy mesélte el nekem, hogy képzelje el, hogy a férje már évekkel ezelőtt olyan volt, hogy a forgalomba agyon mérgelődte magát, mert mindenki, aki rosszul vezetett, azokra káromkodott, szitta őket, meg minden, ment fel a vérnyomása, tehát tönkre volt menve. Feleségének jutott eszébe az a dolog, és azt mondta neki, figyelj ide, Pista vagy Feri, nem tudom, hogy hívják a férjet, te gondolj mindig arra, hogy annak az embernek szül a felesége. És ez az ember elkezdte, ez bement a fejébe, úgy látszik a felesége már jól idomította a férjet, mert bement a programba, körülbelül olyan fél lehetett, mint én is már nagyon, hogy mondja a feleségem, milyen vagyok? Szóval nem tudom, hogy mondják magyarul, az könnyen kezelhet, nem. Németül tudom csak az ott. Pflegeleicht. Na mindegy. De a férj ezt megjegyeztem. És azóta nem mérgelődik ezekre a dolgokra. Most ez egy olyan példa, amit te meg kell jegyezni. Mert én mondok egy másik érdekeset. Ha van egy ember, aki mindig benned egy rosszat kivált, és sokszor van ilyen, sok embernek hallottam, nekem is volt régebb ilyen, amit nagyon könnyen le tudsz dolgozni. Vedd azt az embert, és keres benne egy jó tulajdonságot. Legtöbbször azt mondják az emberek, nem találok, de mindenkiben van egy jó. Ha egyéb nem, szereti a pénzt. Szereti a gyerekét, vagy a kutyáját.
erre is tanultam valamit. Az egyik hölgy írja nekem, mikor egy ilyet kitettem a Facebookra, jó, azt mondja, én ezt megoldottam, mert nem találtam jó tulajdonságot az illetőről, és megláttam, hogy milyen szép zoknia van. És hozzá társítod most vagy a jó tulajdonságot, vagy a szép zoknit a személyéhez. És mindig, ha ő eszedbe jut, vagy meglátod őt, mindig rágondolsz, hú, ennek szép zoknia van. És a hölgy azt írja, ezt én most tőle tanultam meg, hogy még ilyennel is működik a dolog, mert tulajdonképpen itt egy energiacseréről van csak szó benned, a saját énedben. Hogy még a külső dolgokkal is működik. Tehát, hogyha te már hozzátársítottad a szép zoknit, akkor már benned az az erő, amivel ő jön, a negatív erő, amivel téged bosszant, elveszi az energiádat. Vannak ilyen energiarabló lények is közöttünk, ez nem tud semmit csinálni. Miért? Mert nálad egy pozitív gondolat jelenik meg. És az az egy pozitív gondolat nem engedi, hogy a rossz visszamenjen hozzá. És ezek az emberek csak a rossz csatornán keresztül tudnak energiát vinni. A jólval megszűnik az egész. És ezt amikor elkezded majd ezt a 7 hetes gyakorolni, rá fogsz jönni, hogy ezek borzasztó gyorsan szűnnek meg. Ezeket képzeld el, az ilyen helyzeteket 1-2 nap alatt meg lehet változtatni. Nekem emberek elmesélik, hogy aki ős ellensége volt, máma jó barátok, összejárnak együtt kártyázni, meg mit tudom mi, és röhögik, hogy gyűlölték egymást. És csak azon keresztül, hogy egyik magában megnézte, hogy milyen az oknia. Tehát, ha megköszönöd a rosszat, illetve ha a rosszhoz hozzátársítottad a pozitív gondolatot, akkor a rossz számodra megszűnik. És csak az marad meg, ami tanulnivaló belőle, de nem a bosszúság, a méreg, a dühöngés, ami tulajdonképpen bennünket tönkretesz. Mi testi lények vagyunk, de mi valóságban energia lények vagyunk. Ezt mindenki érzi, amikor őt gyúrja a lelkiismeret furdalása, vagy öntél a boldogsága, vagy bármi, hogy olyankor más az idő, más a világ. Tehát mi tudatosan kellene azt éljük, hogy én nem csak egy test vagyok. A mesterem azt tanította, hogy te magad körül mindig érintsd meg a tárgyakat. Szeretettel, de főleg tudatosan. Hozzányúlsz. Mikor eszel, a tányérodat fogd meg, nézzél az ételre, és mielőtt megeszed az ételt, te magadnak áld meg azt az ételt a tekinteteddel, az érintéseddel. Amikor valamit jót magadban tudsz, ha egészséges vagy, te ne várd meg, hogy beteg légy, hogy tudd értékelni az egészséget. Mi nagyon bután bánunk az egészségünkkel. Te minden reggel, mikor fölkelsz, kellene egy listát csinálj magadnak, hogy miket kell elvégezz. Tulajdonképpen ahhoz, hogy ápold a saját lényedet, szembenézni, szeretni magamot, és megtapintani. És azt mondani, hű, ez a test csodálatos, egészséget. Én most az egészséget tapintom meg itt. És én ezért olyan hálás vagyok, és boldog vagyok. És ha ezt megteszed te, egy pár másodpercig csak, nézd meg, milyen erő és milyen érzés jár át téged. Az egészségedet akkor ápold, amikor van. Ahhoz, hogy az veled kitartson. Utána nehezebb. Nehezebb utána vele foglalkozni. Tehát elismételném a pontokat.
1. Amit elvárok, azt a saját szívemben kell birtokoljam. 2. A munka nem pénzszerzés. Ha pénzszerzés, akkor szenvedés. A munka szolgálat. 3. Ne gondolkozz a pénzen. Légy a kevésért is hálás. Ne engedj még egy gondolatot se rá. Próbáld meg és tanuld meg. Ezek mind olyan dolgok, amelyekre képes vagy. Annélkül is már, hogy meditáltál volna. Csak föl kell jegyezd magadnak, mert ha nem elfelejted. 4. Panaszkodás. Panaszkodást ki kell cserélni hálával. Tehát tulajdonképpen egy nézőpont cseréről van szó. Féltékenység. Mások örömét át kell éljük, és mások tulajdonságát, meg képességét szintén meg kell érezzük, hogy az a miénk. A valóság, a belső valóság nem az, hogy mi külön lények vagyunk. A belső valóság az, hogy egy nagy tudat van, és mi annak vagyunk a kidarabolt részei. 6. Színész vagy, nem rendező. Az okos színész a darabban valójában nem szenved. Játszd meg a szenvedést, de belül tartsd meg magad. Annak, aki belül vagy. Te a gyönyörből születtél, és azt hordozod magadban. 7. A döntéseink. Csendben elengedni, a kérdést föltenni, csendben lenni, elengedni. És a vágyat elengedni. Az egy nehéz dolog. Azt nem mondom, hogy épp meditáció nélkül könnyen megy, de meg kell próbálni. Ha döntésed van, és már nincs időd meditálni, és azelőtt dönteni kell, megtanulni meditálni, és azelőtt dönteni kell, akkor legalább igyekezz arra, hogy engedd el a vágyat. És bízd rá, és mondjad, hát amit a lelkem akar, az kell történjen. Ha megvan ehhez a bátorságod, akkor el tudod engedni a vágyadat. 8. Nemet kell tudjunk mondani önmagunknak. Önmagunknak. És nem azért, mert más mondja nekünk, hanem mi magunknak ki kell szabjuk. Az igazság az, hogy mi egy kicsit szigorúbbak kell legyünk önmagunkkal. Én, amilyen szigorú magammal vagyok, én még a kutyámmal se tenném azt meg. Mert sajnálnám. De én magammal megteszem, mert én tudom, hogy nekem mit hoz. Kutyámnak nem hozná, az csak szenvedést. Tehát az önellenőrzés adja a magasabb tudati szintet, amivel boldog tudsz lenni, és irányítod az életedet. Te szabad ember leszel. Te szabad ember csak akkor leszel, ha megtanulsz magadnak nemet mondani. Ezt ne felejtsd el. A szabadság nem egy pénzkérdés. A szabadság az a kérdés, hogy én az alacsonyabb természetemet le tudom győzni, vagy nem tudom legyőzni. 9. Szeress őszintén, teljes elfogadással. Szereteted tökéletes, ha tökéletlent képes vagy szeretni. Ezt jegyezd meg az életben. A mindennapokban. Tehát, akik a miénkek, azokba tanuljuk meg szeretni a tökéletlent. Mert az az ő részük. Nekünk is megvannak a miénkek. 10. Köszönd meg a rosszat, de ezt másnak nem mondd meg, hogy ezt tanítottam. Ezt ajánlom, hogy próbáld ki. Ha valamit is ki akarsz próbálni, ezt próbáld ki. És ezt nézd meg, hogy pár nap után mi lesz a véleményed. És ha semmit nem hiszel el nekem, ezt az egyet hidd el, hogy ez megváltoztatja az életedet. Tudatosság, érints meg a tárgyakat, mert egy új életet tudsz adni a környezetednek, egy új életet tudsz adni magadnak, egy új életet tudsz adni a testednek. Szeretném
felhívni a figyelmeteket erre a szoborra. Ez egy egészen új szobor, ez körülbelül egy hete készült, és ezt egy Cér Péter nevű barátunk készítette. Itt vagy-e Péter? Nincs itt? Akkor lekéste a bemutatót. Én gondoltam, Pétert idehívom, hogy tapsoljuk meg hogy öleljem meg. Én szeretném nektek mondani, hogy én igyekszem, amennyire én tudom élni, amennyire az én képességeim engedik, Sri Chinmoy tanítását minél jobban az mindennapi életbe megmutatni, tanítani, ezzel meditációt, meg mindenfélét, és tulajdonképpen magát az életet, hogy hogyan éljük. Állandóan tartok előadásokat, rendszeresen közös meditációkat, ahová mindjárt szeretettel várunk. Gyertek, én gondolom megkaptátok a programot, de az interneten is rajta van minden. És azt szeretném mondani, hogy bárha én azon nem veszek részt, meg nem vagyok benne, de Sri Chinmoy zenéjét egy igazi spirituális lélegzene, ami megragadja a szívedet, megérinti a lelkedet, azt nagyon ajánlom, menjetek el. November 7-én van egy koncert, nemzetközi profi zenészek játszanak, és adják ezt a koncertet, ahol biztos jól érzitek magatokat. November 7-én este 7 órakor kongresszusi központban van egy ilyen előadás. Mivel olyan kielégítően beszéltem, nem tett fel senki semmi kérdést, úgyhogy azokat ezennel megválaszoltam. Úgyhogy mindenki hallhatta. Itt van egy könyvünk, amit egy ideig nem lehetett kapni, és most ismét lehet kapni. Ez egy olyan könyv, amivel én évekig kezdő koromban éltem, kezdő spirituális életemben, ahol dátum szerint minden napra van egy meditáció, egy inspiráló mondás, és erre lehet, ha csendben olvasod, erre meditálhatsz, ezt aznap élheted, magadnak kijegyzetelheted. Én emlékszem, a feleségemnek egy olyan példánya, hogy tele volt már mindenhol szívecskével, jelekkel, mindennel írva, mert ezt ő élte akkoriban, és neki ez nagyon-nagyon a szívéhez, meg lelkéhez nőtt. Szívvirágok a címe, Sri Chinmoynak egy ilyen minden napra szóló bölcsességekkel tele könyve. Itt van egy nagyon jó könyv, amely, ha Istenről akarsz első kézből hallani valamit, én állítom, hogy ő Istennek egyik főtitkára, akinek szabad bejárása volt, hogy ő be tud vinni Isten palotájába a hátsó bejáraton is. Ez az én szerencsém, ha már elől nem tudok menni. De ebben a könyvben Istenről olyan dolgokat olvasol el, és értesz meg, hogy többé nem teszed fel a kérdést, hát ha Isten valóban jó vanna, vagy ilyen volna, nem tűrné, hogy ennyi rossz történjen. Megérted, egész jól megérted, hogy hé, itt nem erről van szó. Isten nem igazságtevő velünk. Ha az lenne, bajba lennénk. Isten a megbocsátás velünk. Isten igazságtétele először megbocsát, másodszor is megbocsát, harmadszor is megbocsát, aztán mikor már negyedszer is meg kéne bocsásson, akkor egy kicsit a csavaron szorít, de Isten másképp működik.
Ezért ne csodálkozz, hogy egy-egy embernek kinő a szarva, és az egész energiát rossz irányba forgatja. Mindenkinek eljön az ideje, hogy megváltozzon, és a mi életünk nem csak ebből a rövid pár évtized felvonásból áll. Gyermekek, spirituális gyereknevelés. Annyi ember kérdezi, hogy tudjuk a gyereket úgy nevelni, hogy olyan legyen, vagy olyan maradjon, amilyen ő most? Az bőven elég volna, ha mi olyanok maradnánk, amilyenek voltunk. De nem tudtuk megcsinálni, mert a szüleink nem tudták megcsinálni. Tehát a gyereket nem lehet nevelni, én szerintem. Egy gyereket csak szeretni lehet, és példát mutatni neki. Úgyhogy a gyereket hiába hozod el, hogy tanítsunk neki egy órát meditálni, ha te nem meditálsz. Nem működ. Semmi sem működik, amit a gyerek nem otthonról lát, hogy azt úgy kell élni. Na de itt van egy olyan könyvecske, amiben van 50 gyerek mantra. Olyan édesek, hogy azt mi magunk is mondhatnánk. Olyan egy mantra például, mindenkit szeretek. És ezt a gyerek elmondja. Van egy ismerősünk, aki jár hozzánk meditációkra, és mondja, a gyereke már mondjuk a mantrákat, máma, akkor ő jön a könyve, és a gyerek már kívülről mondja végig, már valami 40 körül sorba tudja. Most nem az következik, a másik következik. Meg olyan mantrák, hogy az éjszaka békét ad a szívemnek. És az anyukával, meg az apukával a kapcsolat, a szeretet, olyan édes, csodás dolgok. Úgyhogy ez kisgyerekeknek nagyon jó, és itt van egy másik könyv, ami szerint megnézheted, hogy a gyereket hogy nézte, hogy bánj bele. A gyerek nem a tulajdonod. Ugye mi ebbe tévedünk, mi mindent birtokolni akarunk, és birtoklunk is, és egymást is akarjuk birtokolni. De nekünk nincs emberbirtokunk. És ezt nem szabadna el kell engedjük őket. Szeretet, elfogadás, türelem, ennyi az egész. Az időm lejárt. Én hálásan köszönöm, hogy ilyen türelmesen végighallgattatok.